Shri Govardhan Puja Maha Mahotsava ki jai, Jai Nitai Gaura Premanande. Esetleg a táblát, hogyha be lehet hozni a vers. Srimad Bhagavatam 10. énekéből fogunk olvasni a 21. fejezetből a 18-as verset. We are reading from Canto 10, chapter 21, text 18. Ez egy nagyon híres vers, és arról szól, hogy Govardhan, ő a legkiválóbb szolgája Krisnának. This is a very famous verse, and it tells us that Govardhana is a very dedicated servant of Krishna. Most érkezik. Okay. Így hangzik a vers. Hantaya madri rabala haridasa varyo. Hantaya madri rabala haridasa varyo. Yad Rama Krishna charanas parasha pramoda. Yad Rama Krishna charanas parasha pramoda. Manam tanoti sahago ganayostayoryad. Manam tanoti sahago ganayostayoryad. Pāniya sūyavasa kandara kandamulai. Pāniya sūyavasa kandara kandamulai. Köszönöm szépen, Srila Prabhupád fordítása. Minden bakta közül a Govardhan hegy a legkiválóbb. Ó barátnőim, ő gondoskodik mindenről, amire Krisnának, Balarámnak, borjaiknak és teheneiknek, valamint a tehénpásztor fiúknak szükségük van. Ivóvízről, zsengefűről, barlangokról, zöldségről, gyümölcsről és virágokról. Így fejezi ki tiszteletét az Úrnak, s határtalan boldogság sugárzik róla, hiszen Krisna és Balarám megérintették lótuszlábukkal. Translation by Srila Prabhupada. Of all the devotees, this Govardhan hill is the best. O my friends, this hill supplies Krishna and Balaram, along with their calves, cows and cowherd friends, with all kind of necessities, water of drinking, very soft grass, caves, fruits, flowers and vegetables. In this way, the hill offers respects to the Lord. Being touched by the lotus feet of Krishna and Balaram, Govardhan hill appears very jubilant. Magyarázat. Ez a fordítás Srila Prabhupád Chaitanya Charitamritájából való, Chaitanya Charitamrita Madhya 1834. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur így ír a Govardhan hegy fenségéről. A pánia a Govardhan hegy vízeszésének illatos hűs vizére utal, amiből Krishna és Balarám inni szoktak, és amiben lábukat és szájukat mossák meg. Govardhan egyéb italokat is felajánl nekik, mézet, mangót és püdüllevet. A szújavasza szó durvá füvet jelent, ami az argya felajánlásánál használnak. A Govardhan hegyen illatos zsengefű is nő, amitől a tehenek megerősödnek és sok tejet adnak, ezért ezzel a fűvel etetik a transzcendentális csordát. A Kandara szó azokra a barlangokra utal, ahol Krishna, Balarám és barátaik játszani, üldögélni és heverészni szoktak. Kellemes menedéket nyújtanak nekik, akár a meleg, akár a hideg ellen, és megvédik őket az esőtől. A Govardhan hegy ellátja őket zsengelhető gyökerekkel, drágakövekkel,
melyekkel feldíszíthetik a testüket, fensíkokkal, ahol letelepedhetnek, fényes sima lámpásnak és tükörnek használható kövekkel, csillámló vízzel és a természet egyéb kincseivel. Purport. This translation is quoted from Srila Prabhupada's Chaitanya Charitamrita, Madhya 1834. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur explains the opulence of Govardhan hill as follows. Pānīya refers to the fragrant, cool water from the Govardhan waterfalls, which Krishna and Balaram drink and use to wash their feet and mouth. Govardhan also offers other beverages such as honey, mango juice and pilu juice. Suyavasa indicates durva grass used to make the religious offering of Arghya. Govardhan also has grass that is fragrant, soft and conducive to the strong growth of cows and increased production of milk. Thus, this grass is used for feeding the transcendental herds. Kandara refers to the caves where Krishna and Balaram and their friends play, sit and lay down. These caves give pleasure when the weather is too hot or too cold, or when it is raining. Govardhan also features soft roots for eating, juice for ornamenting the body, flat places for sitting, and lamps and mirrors in the form of smooth stones, glistering water and other natural substances. Szépen. Yeah. Megint eljutottunk az év annak az időszakában, amikor megünnepeljük a Govardhan Puja keftelést. We are here in the year when we celebrate the pastime of Govardhan. Ebből a keftelésből nagyon sok tanulnivalónk van. From this pastime we can learn a lot. És 3 emelnék ki ebből majd az előadás során. And I would like to emphasize 3 of them in the class. Az első, hogy mennyire szükséges, hogy hálásak legyünk baktáknak és mindazoknak, akik segítséget nyújtanak nekünk. The first is how much we should be grateful to devotees and others who helps us. A második, hogy mennyire fontos megszabadulnunk a büszkeségtől. The second is how important to get rid of pride. És a harmadik pedig, hogy milyen fontos menedéket keresni Krisnánál és az ő védelmét kérni. And the third one is how important is to take shelter of Krishna and to ask him for his shelter. Lehetne sok más tanulságot is levonni ebből a keftelésből, de most erről a 3-ról fogunk beszélni. There are a lot of other teachings what we can speak about this pastime, but we will emphasize these 3. Ugye ott kezdődik a történet, hogy a tehénpásztorok készülnek Indrának, a mennyek urának az imádatára. The story begins with the cowherd boys, the cowherds preparing for worshipping Indra. És amikor látja ezt, Krishna elkezd érdeklődni az édesapjától, Nanda Maharajtól, hogy mi a célja ennek a hatalmas áldozatnak. And when Krishna sees that, he starts to inquire his father, what is the purpose of this sacrifice? És akkor Nanda Maharaj akkor elmagyarázza Krishnának, hogy Indra, a mennyek félistene, felelős az esőért. And Nanda Maharaj explains to Krishna that Indra is the king of the demigods and he is responsible for rain. És mi ugye tehénpásztorok vagyunk, és függünk azon, hogy megfelelő eső essen, hogy jól nőjön a fű, hogy tudjanak a tehenek legelni. We are cowherd, so we are depending on the rain because the rain makes grass and the cows eat grass. És akkor tudunk gabonát termeszteni, és akkor mindenünk meg lesz, ami az élethez kell. And we can grow grain, so we will have everything what we need for our lives. De akkor Krishnának nem tetszett ez a megközelítés, és lebeszélte Nanda Maharajot és a tehénpásztorokat, hogy Indrát imádják. But Krishna doesn't like this approach, and he convinced Nanda Maharaj and the cowherds to worship Lord Indra. És azt javasolta nekik, hogy inkább imádják a teheneket, a brámanákat, és főleg a Govardhan hegyet.
And he suggested they should worship the cows, the brahmanas, and mainly Govardhan Hill. És akkor kérdezte tőlük, hogy hány éve imádjátok Indrát, hányszor jelent meg nektek? And he asked, how many years you are worshipping Indra, and how many times he manifested himself, Ugye egyetlen egyszer se. and no time. És igazából a gazdagságotok függ a teheneken, függ a Govardhan hegyen, akkor őket imádjuk inkább. Your wealth is based on the cows on Govardhan Hill, so we should worship them. És azokkal az eszközökkel és azokkal az elrendezésekkel, amit az Indra jagjához előkészítettetek, And with all of these paraphernalia and with all of that offerings that you prepared for the Indra Yagya, akkor inkább imádjátok a Govardhan hegyet. it's rather we should worship the Govardhan Hill. És habár ez elég radikális megközelítés volt az ő szempontjukból, From their viewpoint, that was a radical change. de mivel Krisnát legjobban szerették mindenki között, akkor elfogadták a javaslatát, és elkezdték imádni a Govardhan hegyet. But as they loved Krishna the most, they accepted this proposal and they started to worship Govardhan Hill. És ennek a javaslatnak van egy nagyon mély jelentése mindemellett, And there is a very profound meaning of this idea, hogy igazából akkor tudjuk szeretni azt, akit nem látunk, hogyha megtanuljuk szeretni azokat, akiket látunk. we can love someone who we can't see if we learn to love those who we can see. Ugye mi is imádjuk Krisnát, Ráda Sámasundart, We worship Krishna, Radha Shyamasundar, de legalább ennyire fontos szolgálni és szeretni a baktáit is. but at least it's that important to serve and love devotees. Mert igazából, hogyha ezt megtanuljuk szépen csinálni, szolgálni és szeretni a baktákat, akkor Krisnát könnyű lesz elérni. If we learn serve and love devotees in a proper way, then after that to do the same for Krishna will be easy. Mert Krisnát a baktáin keresztül tudjuk megközelíteni. Because we can access Krishna towards his devotees. Krishna mondja az Ádi Puránában, hogy ha valaki azt mondja, hogy az én szolgám, az igazából nem az én szolgám. Krishna says in the Adi Purana, if someone states, I am Krishna's servant, actually he is not my servant. De hogyha valaki azt mondja, én a szolgámnak a szolgája vagyok, But if someone says that I am the servant of Krishna's servant, akkor ő az igazi szolgám. actually he is my true servant. És hogyha belegondolunk, hogy mi is mennyi mindent kaptunk baktáktól, If we think about how many things we got from the devotees, ugye, hogyha csak kezdjük Srila Prabhupádnál, if we just start with Srila Prabhupada, ugye, hogy csak belegondolni, hogy valaki, mint Srila Prabhupád 70 éves korában elindul Indiából Amerikába, egy teljesen ismeretlen országba, to think about that Srila Prabhupada at the age of 70, he goes from India to the USA, to a totally unknown country, és vitte magával a Srimad Bhagavatam első köteteit, and he brought the first canto of Srimad Bhagavatam, és vitt magával valamennyi műzlit arra az esetre, nem tudta, hogy mi várott rá, hogy akkor most lesz mit tenni, hogy nyugaton csak húst tesznek, hogy akkor mit fog enni. and he took some muesli with himself because he didn't know if there will be anything what he can eat, because maybe in the West people eat only meat. És akkor átutazott egy hajóval az Atlanti óceánon Amerikáig, Across the Atlantic Ocean with a boat to the USA. és közben 2 szívrohama volt a hajón, He had 2 heart attacks on the boat, ami elég veszélyes önmagában is, nem még egy hajón, minden orvosi ellátás nélkül. but what are on their own is really dangerous, not to speak about having them on a boat without any medical care. És amikor megérkezett, igazából írja Srila Prabhupád, hogy nem tudta, hogy a kikötőből, hogy jobbra menjen, vagy balra menjen, hogy hogyan kezdje el a szolgálatát. When he arrived, as he writes, he didn't know where to go to the right or go to the left. He didn't know how to start his service.
És akkor, amikor elkezdte, és kezdtek jönni a követői, and when he started and followers starting to show up, akkor szembesült azzal, hogy a nyugati emberek a legalapvetőbb normákat nem ismerik a lelki életben. then he realized that Western people do not even know the most basic principles of a spiritual life. És a legmagasabb rendű lelki igazságokat jött, hogy megtanítsa. And he came for teach the highest truth of the spirituality. Ugye, hogyha visszanézünk a történelembe, voltak olyan tanítók, akik magas szintű filozófiát vagy teológiát tanítottak, If we look into the history, we can see teachers who were teaching high philosophy, vagy tanárokat, akik tanították az emberi élet alapvető szabályozó elveit, or teachers who were teaching the basic principles of human life. de nem látunk olyan tanítót, aki a kezdettől a teljes végéig mindegyik részletét tanította a lelki életnek. But we do not see other teachers who were teaching from the very basics to the highest things. És ugye, hogy csak az, hogy itt a kezünkbe tarthatjuk a Srimad-Bhagavatamot és a Bhagavad-gítát, The only fact that we can hold Srimad Bhagavatam and Bhagavad-gíta in our hands, hogy az mennyi erőfeszítéseibe került csak Srila Prabhupádnak, how much effort it took from Srila Prabhupada és egy csomó más baktának is. and a lot of other devotees. Ugye Srila Prabhupád minden nap hajnal 1-kor kelt, Srila Prabhupada woke up at 1 a.m. every day, és 6-7 óráig akkor fordította a könyveket. and he was translating till 6 or 7, translating the books. Azt hiszem, hogy be is került a Guinness rekordok könyvébe, hogy 12 év alatt, nem is tudom hány, 60-70 kötetnyi könyvet fordított és magyarázott el. Tehát, hogy senki a történelemben ennyi idő alatt ennyi könyvet nem írt. I think he's in the Guinness Records book that in 12 years he was writing 60 or 70 different books and explained them. Never ever anybody else in the history did that. És nem csak ezt csinálta. And he didn't do that, just that. Ez csak az egyik része volt a feladatának. That was just a part of his duty. És akkor egész 14-szer körbeutazta a világot, He traveled around the globe 14 times. avatott 5000 tanítványt, He initiated 5,000 disciples. 108 templomot alapított, He opened 108 temples. és azt hiszem, amíg ő jelen volt, nem is tudom hány millió, körülbelül olyan, az a baj, hogy nem emlékszem pontos szám, hogy a Srila Prabhupád, amíg itt volt, hogy hány millió könyv lett kiosztva. I can't remember the exact numbers, how many millions of copies of books were distributed while he was here. És még azt hiszem, hogy sokáig lehetne sorolni. And we can make a long list. És ez, hogy megjelentek angolul a könyvek. And this is just about having the books in English. De ahhoz, hogy mi magyarul tudjuk olvasni a könyveket, But for us to be able to read these books in Hungarian, emlékszem, amikor én csatlakoztam 93-ba, akkor a könyvfordító csapat, ők maratonba voltak. I remember when I joined in 93, then our book translator group was in a marathon. Aki esetleg lakott már a Kamala vendégházban, annak a korábbi neve az BBT ház volt. If someone stayed at the Kamala guest house, the earlier name of the building was BBT house. És azért volt az a neve, mert a könyvfordító csapat akkor ott lakott, és akkor ott fordították az összes könyvet. That was named after the translating team because they were living there and they were translating the books there. És az volt a szadanájuk, az volt a napi rendjük, hogy minden nap éjfélkor keltek. And their sadhana was getting up at midnight. Az azt jelenti, hogy előző nap 6-kor lefeküdtek. That means they went to bed 6 p.m. És akkor elkezdték a fordítást éjfélkor. And at midnight they started to translate. És akkor fordították, mert az volt a felajánlása Srila Sivaram Maharajnak, hogy 1996-ra Srila Prabhupád
megjelenésének 100. évfordulójára az összes könyv ki legyen adva magyarul. Because the goal was till 1996 for the 100th anniversary of Srila Prabhupada's birth, all the books should be printed out in Hungarian. És akkor láttam, hogy a Matajik, Manjari Mataji, Yasodamai Mataji, And the Matajis, Manjari Mataji and Yashodamai Mataji, és sok más Mataji is dolgozott azon, hogy akkor ezt mi itt a kezünkbe tudjuk tartani, ezeket a könyveket. and a lot of others were working hardly on that we can hold these books in our hands. És akkor, hogyha elkezdünk ebbe belegondolni, hogy amit csak természetesnek veszünk, hogy hány bakta erőfeszítése van abba benne, And if we start to think about that those things what we took granted, that actually how many devotees' effort is behind it, és elkezdjük gyakorolni, hogy én olvashatom a Srimad Bhagavatamot, de azért tudom olvasni, mert mindazok, akik ebben részt vettek, akkor hozzátették az ő szolgálatukat. and we have to start to practice this kind of thinking that I can read the Bhagavatam because there were those devotees who put their effort into this. És igazából Sri Krishna ezt tanítja itt nekünk ebben a részben a Srimad Bhagavatamban, And in this part of the Srimad Bhagavatam, Lord Krishna teaches that hogy értékeljük azokat, akiket látunk, akik itt vannak velünk, és akik nagyon sok mindent tettek értünk. to evaluate those who are here with us and who done great things for us. És olvasnánk fel egy pár verset itt a Govardhana pūjával kapcsolatban, hogy Krishna milyen utasítást adott a tehénpásztoroknak. And I would like to read a few verses from the Srimad Bhagavatam, this part. What were the instructions what Krishna gave to the cowherds? Ez a 24. fejezet 25-ös versétől fog. We start from chapter 24 and text 25. És csak magyarul, illetve angolul fogjuk olvasni. We will read only the English and the Hungarian. És akkor ezt mondja Krishna, kezdődjön ezért most egy áldozat a tehenek, a brámanák és a Govardhana hegy örömére. Végezzétek el ezt az áldozatot mindazzal, amit Indra imádatához előkészítettetek. Therefore, may your sacrifice for the pleasure of cows, the brahmanas, and Govardhana hill begin. With all the paraphernalia collected for worshipping Indra, let this sacrifice be performed instead. Készítsetek sok-sok fogást, főzzetek édesristől kezdve zöldségekig mindent. Süssetek gíben és a kemencében lepényeket, csemegéket, amennyi tejterméketek csak van, használjátok fel mindet ehhez az áldozathoz. Let many different kinds of food be cooked, from sweet rice to vegetable soups. Many kinds of fancy cakes, both baked and fried, should be prepared, and all the available milk products should be taken for this sacrifice. Tehát ez a fesztivál, ez az édességfesztivál, ez ebből az utasításból kezdődött. The festival, this sweet festival, is started from this instruction. A védák mantráit jól ismerő brámanák idézzék meg az áldozati tüzeket úgy, ahogyan kell, ti pedig a finom falatokkal mind vendégeljétek meg a papokat, s adományozzatok nekik teheneket és egyéb ajándékokat. The brahmanas, who are learned in the Vedic mantras, must properly invoke the sacrificial fires. Then you should feed the priests with nicely prepared food and reward them with cows and other gifts. Miután mindenki mást megetettetek a neki megfelelő étellel, még az olyan szerencsétlen lelkeket is, mint a kutyák és a kutyaevők, kínáljátok fűvel a teheneket, aztán pedig nyújtsátok át tiszteletteljes felajánlásaitokat a Govardhana hegynek. After giving the appropriate food to everyone else, including such fallen souls as dogs and dog-eaters, you should give grass to the cows and then present your respectful offerings to Govardhana hill. Miután mindenki jól lakott, bújjatok ünneplőbe, csinosítsátok ki magatokat, testeteket kenjétek be áldásos szantálpéppel, és aztán járjátok körbe a teheneket, a brámanákat, az áldozati tüzeket és a Govardhana hegyet. After everyone has eaten,
to his satisfaction, you should all dress and decorate yourselves handsomely, smear your bodies with sandalwood paste, and then circumambulate the cows, the brahmanas, the sacrificial fires, and Govardhana hill. Tehát, hogy fontos, hogy mindenki jól lakjon, tehát, hogy ezt senki ne felejtse el, ez itt része az instrukciónak. It's important for everyone to eat nicely. That's also the part of the instruction. Erre gondoltam, hát ó apám, s ha tetszik, hajtsd végre. Egy ilyen áldozat örömöt szerez majd a teheneknek, a brámanáknak, a Govardhana hegynek, és nekem is. This is my idea, O Father, and you may carry it out if it appeals to you. Such a sacrifice will be very dear to the cows, the brahmanas, and Govardhana hill, and also to me. Tehát itt Krishna mondja, hogy ez elégedetté teszi őt. Tehát, hogy Krishna says that this will satisfy him. Tehát, hogyha mi szolgáljuk a baktákat, szolgáljuk a teheneket, Govardhana hegyet, akkor az elégedetté teszi Krishnát. If we serve the devotees, the cows, Govardhana hill, then it will satisfy Krishna. Tehát, hogyha kifejezzük a hálánkat, kifejezzük a szolgálatokat feléjük, akkor az elégedetté teszi Krishnát, és akkor tudunk haladni a szeretet felé. If we express our gratitude and we offer service to them, then it will satisfy Krishna and we can go closer to him. Ugye az emberi élet célja a Krishna préma, hogy elérjük az Isten iránti szeretetet. The purpose of human life is Krishna prema, to attain the love of God. De ezt a szeretetet igazából megkapni tudjuk Krishnának a kegyéből. But this love can be got by the mercy of Krishna. De a hála az egy szadana, az pedig egy gyakorlat. But to be grateful, that's a sadhana, that's a practice. És akkor ezt tudjuk gyakorolni elmében, szavakkal és tettekkel is. And we can practice it in our mind, with our words and with our acts. És igazából, hogyha ezt rendszeresen gyakoroljuk, akkor dinamikusan tudunk előre haladni a lelki életben. If we practice it regularly, then we can dynamically go forward in our spiritual lives. Ugye a szeretetnek van 9 szintje, sadától a prémáig. Love has 9 levels from Shraddha to Prema. És mindannyian valahol vagyunk ezen a létrán. And all of us are somewhere on this ladder. És hogyha ezt gyakoroljuk a mindennapi életünkben, akkor tudunk előre haladni. And if we practice this in our day-to-day life, then we can go forward. És igazából ez a hála, ez egy nagyon nagy erő. To be grateful, that's a really great power. Nem tudom, hogy észrevettétek el, nem lehet egyszerre frusztráltnak és hálásnak lenni. I'm not sure if you realize that, but you can't be grateful and frustrated in the same time. Egyszerre csak az egyiket lehet választani. In one time, you can choose only one of these. És hogyha az ember kiválasztja a hálát, akkor a másik már nem fér be. And if you choose to be grateful, then the other just doesn't fit. És akkor ezt tudjuk gyakorolni, és ez a hála igazából ez egy nagyon nagy védelmező erő. Gratitude is a big protecting force. Volt még régebben olvastam az egyik könyvben, hogy volt az első világháborúban egy századnyi katona. Once I read that in the First World War there was a group of soldiers. És ők nagyon vallásosak voltak, és minden este háladást tartottak. And they were really religious, so every evening they came together. És végigharcolták az első világháborút. They were fighting for the whole war. És minden nap csinálták ezt. And they did that for every night. És ez egy olyan különleges század volt, hogy a háború végére egyetlen egy embert se veszítettek. And that was a really special group of soldiers because for the end of the war they didn't lose any of their soldiers. Ugye ez egy nagyon, nagyon ritka dolog egy That's háború alatt. During the war, that's extremely rare. Tehát, hogy ez egy hatalmas nagy védelem mindenkinek. That's a huge protecting force for everyone. És igazából, hogyha ki tudjuk fejezni a hálánkat azért, amit már kaptunk Krisnától, vagy kaptunk másoktól,
if we can express our gratitude for those things what we got from Krishna or we got from others, akkor Krishna látja, hogy készek vagyunk arra, hogy még többet befogadjunk. then Krishna sees that we are ready to accept even more. És akkor fog nekünk többet adni. And then he will give us more. És ez szükséges ahhoz, hogy tudjunk előre haladni. And this is needed for us to go forward. És még egy nagyon fontos előnye van, hogy megvéd bennünket a büszkeségtől. And another advantages is it protect us from being pride. Ugye, mert amikor hálásak vagyunk, akkor azon gondolkodunk, hogy annyi mindent kaptam másoktól. When we are grateful, then we are thinking that how much things we got from others. És büszkeség pedig azt jelenti, hogy én a saját erőmből értem el mindent, amin van. Pride means anything what I attained that was attained by my own power. De igazából ez nem igaz, mert bármihez, amit elérünk, egy csomó mindenki másnak a segítsége kell. But that's not true. Anything we attain, we need a lot of other people to help us. De hogyha olvassuk tovább a következő verset, akkor megtudjuk, hogy Indra hogyan fogadta ezt a áldozatnak ezt a megváltoztatását. And in the next verse, we can read how Indra reacted to changing his sacrifice. Ez a 31. vers. This is text 31. Sukadév Goszvámi így szólt. Az Úr Krisna, aki maga a hatalmas idő, arra vágyott, hogy letörje az Úr Indra gőgjét. Nanda és Vrindában többi rangidős lakója végighallgatták Sri Krisnát, és úgy vélték, helyén való, amit mond. Shukadev Goswami said, Lord Krishna, who is himself powerful time, desired to destroy the false pride of Lord Indra. When Nanda and the other senior men of Vrindavan heard Sri Krishna's statement, they accepted his word as proper. Ugye itt halljuk, hogy Krishna, aki maga a hatalmas idő, arra vágyott, hogy letörje az Úr Indra büszkeségét. Lord Krishna, who is himself powerful time, desired to destroy the false pride of Lord Indra. Ugye az idő igazából mindenkinek a büszkeségét letöri. Time will destroy everyone's pride. Tehát, hogyha valamire büszkék vagyunk, If we are proud of something, az idő csettint egyet a kezével, then time will snap his fingers és elveszi azt, amire büszkék voltunk. and take away the thing what we are proud for. Ha valaki büszke az erejére, If someone is proud for his strength, eltelik egy kis idő, just a little time, és már nincs az az ereje, mint korábban. and there will be no more the same power. Valaki büszke a szépségére, If someone is proud to his beauty, akkor eltelik egy kis idő, just a little time, és akkor már nem tud olyan büszke lenni a szépségére. and you can't be that proud for your beauty. Hogyha büszkék vagyunk bármire, If we are proud for anything, az idő gondoskodik rólunk. then time will take care of us. Ezért nagyon fontos, hogy ugye amikor Krishna, itt igazából látjuk, hogy Krishna hogy szabadítja meg Indrát a büszkeségétől. Here we can see that how Krishna frees Indra from his pride. És azt is látjuk, hogy ez mennyire fájdalmas Indra számára. And we can see how painful it is for Indra. Csak gondoljuk bele, hogy ugye Indra, amikor megtudta, hogy a tehénpásztorok nem fogják végezni ezt az áldozatot, Just think about that. Where Indra get to know that the cow herds won't do his sacrifice, akkor arra készült, hogy elpusztítsa egész Vrindavant. then he was preparing to destroy whole Vrindavan. Milyen belső fájdalmat élt át akkor, amikor erre a döntésre jutott. How much pain he felt when he decided like that. És ez még csak a kezdet volt. And that was just the starting point. Mert ugye, amikor elkezdte küldeni a pusztító esőt Vrindavanba, Because when he started to send this destroying rain to Vrindavan, és elkezdett mindent a víz elárasztani, and everything started to be flooded,
Akkor Krishna felemelte a Govardhana hegyet Then Krishna lifted the Govardhana hill a bal kezének a kis ujjával, with the pinky of his left hand, és 7 napon keresztül magasba tartotta. and he was holding it for 7 days. És akkor Indra küldte a szamvartak, a felhőket, akik az univerzum elpusztításáért felelősek, And Indra was sending the Samvartaka clouds, what are responsible for the destroying of the universe, és nem tudtak semmit csinálni. and they were not able to do anything. És Krishna nem támadta meg Indrát, And Krishna did not attack Indra. csak megmozdította a kis ujját. He just moved his pinky. És Indrának az összes erőfeszítése igazából haszontalan lett. And all of the efforts of Indra just become nonsense. És amikor küldte a kémeit, hogy mi történt Vrindavanba, And when Indra sent his spies to Vrindavan to see what happening there, és akkor a kémek jelentették, hogy hát a Govardhana hegyről még egy falevél se esett le, egy fáról se. and the spies reported back that from the Govardhana hill, not even a leaf fall down from a tree. És a Govardhana hegy alatt igazából nagyon jól érzik magukat. And under the Govardhana hill, they have a party. 7 napos fesztivál volt. A 7 days festival. Hát, hogy ezt Rasamai elfelejtette, hogy ez 7 napos. Rasamai forgot that the festival should go for 7 days. Tehát, és folyamatosan Krishnával voltak. And they were continuously with Krishna. Krishna, amikor csinál valamit, akkor nagyon sok célt elér egyetlen egy dologgal. When Krishna does something, he attains many different goals by doing that only one thing. Le akarta beszélni a tehénpásztorokat a félistenek imádatáról, és akkor akarta, hogy Govardhant imádják. He wanted to convince the cowherds to worship, to do not worship demigods, but to worship Govardhana hill. Érezte, hogy Indra nagyon büszke a hatalmára, ezért le akarta törni Indrának a büszkeségét. He felt that Indra is really proud for his power, so he wanted to destroy his pride. És a másik ok, amiért ezt tette, hogy Vrindavan minden lakója szeretett volna együtt lenni Krishnával folyamatosan. And another reason why he did that, because all of the residents of Vrindavan wanted to be with him continuously. De Krishna mindig megy egyik helyről a másikra, és sosincs az összes baktájával mindig egyszerre. But he wanders from one place to another, so he never be with all of the devotees in the same time. Reggel a szüleivel van, In the morning he is with his parents. napközben a tehénpásztor fiúkkal, During the day he is with the cowherd boys. délben és éjszaka a gópikkal van. Noon and night he is with the gopis. Mindig van valakikkel, de azzal ugyanabban az időben valakiktől pedig távol van. He's always with someone, but in the same time there are others who are without him. És akkor a bakták mindig vágytak arra, hogy milyen jó lenne Krishnával folyamatosan együtt lenni. And the devotees had that desire. They would like to be with Krishna continuously. És akkor ez alatt a keftelés alatt az összes baktája 7 napon keresztül 0-24 órában ott lehetett Krishnával. And during this pastime, all of his devotees for 7 days, 0-24, they were with Krishna. És akkor Krishna akkor teljesítette a baktáknak a vágyait ezzel. So Krishna fulfilled the devotees' desires. És letölte Indrának a büszkeségét. And he destroyed Indra's pride. A Kapila-déva 3. énekben magyarázza, hogy a büszkeségnek van 4 fázisa. In the 3rd canto, Kapila Dev describes that pride has 4 aspects. Majd kérnék egy szavazást, hogy Indra meddig jutott el a 4 lépésből a I would végén. like you to vote which states Indra was. És az első, azt úgy hívja Kapila-dév és Vishwanath Chakravarti Thakur, hogy avagya. The first
Kapila Dev and Vishwanath Chakravarti Thakurs describe it as avagya. És ez az a mentalitás a büszkeségnek, hogy én úgy gondolkodok magamról, hogy én jobb vagyok másoknál. And that's the type of pride when someone thinks I'm better than others. Lehet, hogy nem csinálok semmit kívül, és nem is mondok senkiről semmit. Maybe I do not act externally anything bad. I do not say anything bad about others. De belül azért tudom, hogy akkor én jobb vagyok. But internally, I know I'm better. És ez az első szint. So that's the first level. A második, amit Kapila Dev említ, hogy ezt úgy hívják, hogy upeksha, amikor én már ugye tovább megyek, hogy azt gondolom valakiről, hogy ő rossz. The second level, what Kapila Dev mentions, is upeksha, when I do not just think I'm better than others, then I think someone else is wrong or wrong. A harmadik, amikor azt úgy hívják, hogy dvésha, amikor nem, hogy csak úgy gondolom, hogy rossz, hanem az már egy aktív gyűlölet, hogy én rosszat akarok a másiknak. The third one is dvesha, when I do not just only think that the other is bad, but there is hatred, so that's active. I want something bad to happen to the other person. És a negyedik pedig ninda, amikor már valaki gyaláz valaki mást. And the fourth one is ninda, when someone is blaspheming someone else. És ennek a nindának is van 6 szintje. And this ninda has 6 different levels. Ugye az egyik, amikor ugye meglátunk egy baktát, és csak úgy nem örülünk neki, hogy ott van. The first level, when we see Vaishnava and we are not happy to see that Vaishnava. A második, hogy nem ajánljunk a tiszteletünket. The second one is we doesn't offer our respects. A harmadik, hogy ha valaki dühös egy baktára. The third one is being angry to a devotee. Negyedik, hogy irigy lenni egy baktára. The fourth one is to being envy to a devotee. Ötödik, hogy megsérteni egy baktát. The fifth one is to offend the devotee. És a hatodik pedig, hogy megölni egy baktát. And the sixth one is to kill a devotee. És akkor láthatjuk, hogy Indra elment a végére. So Indra went to the end. És nem is csak erre a végére, Not just to this end, ugye, hogy elkövetni egy sértést, és a sértésnek a legsúlyosabb fajtáját, to make an offense and the most horrible form of offense. és ugye Krisnának is vannak különböző baktái, és a vrindavani bakták, ők a legkedvesebbek a szívének. Krishna has different devotees, but the Vrindavan devotees are the most dear to his heart. És nem csak az egyiket akarta így, hanem az összeset. And he didn't want to offend one of them, but all of them. Tehát, hogy így, hogy elment, ameddig el lehetett menni. So Indra went to the limits where you can go. Tehát a sértésnek a legsúlyosabb fajtáját, hogy akkor megölni. The most heaviest form of offense, to kill someone. A legbizalmasabb, a legbensőségesebb baktáit. The most intimate devotees of Lord Krishna. És az összeset. And all of them. Tehát, hogy azt hiszem, hogy így nehezebb tovább menni. So there is no way forward. És amikor látjuk, hogy akkor Krishna hogyan viselkedik, és mit csinál Indrával, and when we can see how Krishna behaves and what he does with Indra, akkor láthatjuk, hogy Indra egy hatalmas belső fájdalmat él át közben. Then we can see that Indra suffers a huge internal pain. Igazából Krishna ezt azért teszi, hogy megszabadítja őt ennek a büszkeségnek a terhétől. Krishna actually frees him from the burden of this pride. Itt a 17. vers mondja, ugyanennek a fejezetnek, ezt is felolvasom. Így hangzik a vers. Mivel a félistenek a jóság kötélével vannak megáldva, nem szabad öntelté válniuk, és az univerzum urának hinniük magukat. Amikor megfosztom képzelt rangjuktól azokat, akikből kiveszett a jóság,
Azért teszem, hogy könnyítsek terhükön. Melyik fejezet? 25. fejezet, 17. vers. On the text 17, Krishna says, since the demigods are endowed with the mode of goodness, the false pride of considering oneself the Lord should certainly not affect them. When I break the false prestige of those bereft of godness, my purpose is to bring them relief. Krishna akart könnyíteni Indrának a terhén. Krishna wanted to relieve Indra from his burden. És itt a magyarázatban van egy nagyon érdekes bekezdés, ez a második bekezdés, ebből még olvasnék egy részt. And in the purport, there's a really interesting part. I would like to read that. Így hangzik, hogy amán a képzelt tekintély kétségtelenül sok aggodalommal járó súlyos teher a megkötött lélek számára. A gőgös ember sohasem lehet igazán békés vagy elégedett, hiszen felfoglalkodottságában teljesen valótlan képet alkot saját magáról. Amikor az Úr szolgája aszat lesz, azaz elfordul a vallástól, az Úr lerombolja képzelt tekintélyét, ami sértő vagy bűnös mentalitásához vezetett, és megmenti őt a bűntől. Mana or false prestige is certainly an anxiety-ridden burden for the conditioned soul. A falsely proud person is not truly peaceful or satisfied because his understanding of himself is false and inflated. When a servant of the Lord becomes asat or irreligious, the Lord saves him from impiety by breaking the false prestige that has led him to offensive or sinful. És akkor ez történik most Indrával. So that happens to Indra now. És képzeljétek, ez milyen erős ez a szívtisztítás. And imagine how strong this cleansing the heart. Amikor Govardhana pūjā van, akkor az világon nem is tudom hány ezer vagy 10 000 helyen a bakták erről beszélnek. You can imagine that during Govardhana Puja in the world, many thousand or 10,000 places, devotees are speaking about that. És egy tankönyvben le van írva arról, hogy nem szabad cselekedni, és te vagy a rossz példa. And there is a textbook that describes how you do not behave, and you are the false example. You are the bad example for that. És ezt minden évben megünneplik, és generációkon, századokon, ezredeken keresztül. And that's celebrated every year, and it goes for hundreds and thousands of years. Tehát, hogy amikor Krishna csinál valamit, akkor nagyon hatékonyan csinálja. When Krishna does something, he's very effective. És az Indrának a szívtisztítás is nagyon effektív volt. Cleansing the heart of Indra was very effective. De van egy rossz hír, But there is a bad news. hogy ezt nem csak Indrával csinálja, He doesn't do it only with Indra. hanem hogy ha mi is elengedjük magunkat, If we lose ourselves, akkor velünk is csinálja. then he will do to us also. Nem tudom, hogy valakinek már volt olyan tapasztalat, hogy Krishna tisztította a büszkeséget a szívéből, nekem volt. Anyone had that experience that Krishna cleansed your heart? Azt Pride? hittem, hogy csak nekem volt ilyen. I thought that's only me. És észrevettétek, hogy elég fájdalmas? And did you realize it was painful? Tudjátok miért? Do you know why? Nincs érzéstelenítés közben. Because there are no painkillers. Ugye, amikor van egy műtét, akkor általában van érzéstelenítés. When there is a surgery, then you get painkillers. De ennél a műtétnél nincsen érzéstelenítés. But this surgery has no painkillers. Tudjátok miért? Do you know why? Mert nem jár. Because you do not deserve it. Hogyha akarjuk, hogy ne fájjon ennyire, If you want to avoid that pain, tudjátok, hogy kinek kell akkor csinálnia? then you know who has to do it. Valakinek van ötlete? Any idea? Igen, nekünk kell csinálni. Hogyha mi csináljuk, We have to do by our own. If we are the one who does it,
És ugye hallottuk már számtalanszor ezt a verset, Trinádapi Sunnicséna Taror Éva Saisnana, Amádinál Mádanél Kirtaniá Szadáhari. Legyünk alázatosabbak, mint egy fűszál, türelmesebbek, mint egy fa, adjunk meg minden tiszteletet másoknak, és ne várjunk el semmilyen tiszteletet magunknak. We heard that verse many times, that we should be more humble than a piece of grass, we should be more tolerant than a tree, we should offer respect to everyone, and we shouldn't accept any respect from others. Ez a módja az érzéstelenítésnek. This is our painkiller. Hogyha ezt nem csináljuk, If we do not do it, akkor Krishna fogja then Krishna will, érzéstelenítés nélkül. without a painkiller. Mindenkinek megvan a szabad akarata, amelyiket szeretné. You have your free will, you can choose. Van egy másik vers ugyanebben a kötetben. There is another verse. 31. fejezet 6-os verse. That's chapter 31 and text 6. Lehallgatják a leckét, itt vannak a poloskák. Így hangzik a vers. Ó, te, aki véget vetsz a vradzsai nép szenvedésének, ó, asszonyok hőse, mosolyod porrá zúzza a baktáid önteltségét. Drága barátunk, légy szíves, fogadj el bennünket szolgálóiddá, és mutasd meg nekünk szépséges lótuszarcodat. O you, who destroyed the suffering of Rajas people, O hero, O hero of all women, your smile shatters the false pride of your devotees. Please, dear friend, accept us as your maidservants and show us your beautiful lotus face. És akkor itt mondja ez a vers, hogy mosolyod porrá zúzza baktáid önteltségét. Your smile shatters the false pride of your devotees. Ugye Krishna nem akar nekünk fájdalmat okozni, Krishna doesn't want to make suffering for us, de meg akar ettől a tehertől szabadítani bennünket. but he would like to get us free from this burden. Hogy be tudjuk fogadni azt az ajándékot, amit akar nekünk adni. Because then we can accept the gift what he wants to give us. És hogyha észrevesszük magunkon, hogy ebbe beleestünk, sajnos nekem elég sokszor sikerül, And if we realize that we are fallen into this, unfortunately, I do it many times. Ugye amellett, hogy gyakoroljuk ezt a 4-et, amit Sri Chaitanya Mahaprabhu ajánl, Then practicing this 4, what was offered by the Lord Chaitanya Mahaprabhu, Kapila Dev is ajánl egy megoldást erre a 4 lépésre, hogy lehet visszafordítani. Kapila Dev also offers a solution for these 4 steps, how can we go back. Ezt mondja a 3. ének 29. fejezet 27-es versében. This is Canto 3, chapter 29, text 27. Ezért az embernek bőkezű ajándékokkal, figyelemmel, valamint barátságos viselkedéssel, és azáltal, hogy mindenkit egyenlőnek lát, ki kell engesztelni engem, aki önvalójukként ott lakozom minden teremtményben. Thus, the people with generous gifts, care, and friendly behavior, and by seeing everyone equal, should satisfy me, who are living in there as their life. Volt egy történet a Mahabharatban, amikor Drónácsárya elküldte Duryodhant és Judhiszthirt egy feladattal, hogy menjenek körbe Hastinapurba. There is a story in the Mahabharata when Dronacharya sent away Yudhishthir and Duryodhan to Hastinapur with a task. És Judhiszthirnak azt a feladatot adta, hogy találj valakit, aki rosszabb nálad. And Yudhishthir got the task to find someone who is worse than you. És Duryodhannak pedig azt a feladatot adta, hogy találj valakit, aki jobb nálad. And Duryodhan got the task to find someone who is better than you. És akkor körbe mentek Hastinapurba, megvizsgáltak mindenkit nagyon alaposan. They will go around in Hastinapur, examine everyone really carefully. És akkor mind a ketten visszajöttek sikertelenül. And both of them came back unsuccessful.
És akkor Duryodhan mondta Dronácsáryának, én mindenkit nagyon pontosan megvizsgáltam. And Duryodhan told to Dronacharya, I was examining everyone really carefully, De nem találtam senkit se, aki jobb nála. but I didn't find anyone who is better than me. Judisthira pedig azt mondta, hogy mindenkit nagyon alaposan megvizsgáltam, de azt találtam, hogy valamilyen szempontból mindenki jobb nálam. And Yudhishthira said, I checked everyone really carefully, but I realized that everyone is better in some aspect than me. Úgyhogy nem tudtam senkit találni, aki rosszabb nálam. So I didn't find anyone who is worse than me. És akkor Dronácharya meghozta a konklúziót. Igazából most mind a ketten sikeresek lettetek. And Dronacharya concluded, actually both of you are successful. Duryodhan, megtaláltad, hogy ki az, aki jobb nálad, itt van Yudhishthira. Duryodhan, you found who is better than you. Here is Yudhishthira. És Yudhishthira, megtaláltad azt, aki rosszabb nálad, itt van Duryodhan. And Yudhishthira, you found who is worse than you, because here is Duryodhan. Tehát, hogyha el akarjuk kapni ezt a betegséget, a büszkeségnek a betegségét, If we want to get this disease of prideness, ami ott kezdődik, hogy azt gondoljuk, hogy én jobb vagyok valaki másnál, but it started by thinking that I'm better than others, akkor elkezdhetjük azzal, hogy ugye nézzük, hogy valamilyen aspektusból biztos, hogy jobbak mások nálunk. We should understand that others from one aspect or another are better than us. És hogyha még nem találtuk meg, And if we didn't find that, azért már nem vettük rá a fáradtságot, hogy akkor ezt megtegyük. that means we didn't make the effort to find it. A Vrindavannak a Goswamiai két dolgot számoltak. Vrindavan Goswamis, they were counting two things. Az egyik, hogy hány kört mantráztak, hány kört japáztak. One of that was how many rounds they chanted. És a másik, hogy hányszor ajánlották tiszteletüket a többi vaisnavának. And the other is how many times they offered their respect to other Vaishnavas. És ugye ez úgy ment, hogy akkor gondoltok egy vaisnavára, And that was going like this. They were thinking about a Vaishnav. gondoltak rá, hogy ő mennyivel jobb, mint én, They were thinking about how much better he is than me. és akkor a tiszteletüket ajánlották a testükkel. And with their bodies, they offered their respects. És ez egy nagyon jó módszer, amit az ácsárják gyakoroltak arra, hogy ezt a büszkeséget igazából levigyék, vagy kitisztítsák. This is a method what was described by the acharyas, by what we can push down or cleanse away our pride. És ez nagyon fontos számunkra is megszívlelni, mert látjuk, hogy itt Indrának a szívtisztításáról hallunk, érzéstelenítés nélkül. And it's very important for us to take that to our heart, because otherwise we can hear about this way of cleansing the heart of Indra without any painkiller. És amiről még szeretnék beszélni, hogy látjuk, hogy Krishna hogyan védelmezi meg a baktáit. And we can see, what I would like to elaborate on, how Krishna protects his devotees. És látjuk, hogy nagyon érdekes, hogy az egészet Krishna indította el. And that's really interesting that we can see that Krishna is the one who started the whole thing. Ő dühítette fel Indrát azzal, hogy lebeszélte a tehénpásztorokat az ő áldozatáról. He was the one who made Indra angry by convincing the cowherds to stop the sacrifice. És igazából ugye, amikor elkezdett zuhogni az eső, and when the rain started to fall, és Krishna és Balarám rájöttek, hogy ez Indra, aki küldte ezeket az esőfelhőket. And Krishna and Balaram realized this is Indra who sent these rain clouds. És akkor Balarám mondta Krishnának, hogy
figyelj, ez most a te felelősséged, hogy csinálj valamit. Balaram told to Krishna, listen, this is your responsibility to do something about this. Te mérgesítetted fel Indrát, You're the one who make Indra angry. és itt van ez a hatalmas nagy vihar, már térdig járunk a vízben, We have this huge storm, the water is up to our knees, és a tehénpásztorok és a tehenek nagyon szenvednek ettől a borzasztó esőtől, the cow herds and the cows are really suffering from this rain. hogy csinálj valamit. Do something. És akkor Krishna elkezdett futni a Govardhana hegy felé, Krishna started to run towards the Govardhana hill, és Balarám és a többi tehénpásztor fiúk futottak utána. and Balaram and the other cowherd boys was running after him. És elértek egy helyhez, amit úgy hívnak, hogy Pajta, They reached the place what is called Paita, és ott volt egy nagy kadambafa. and there were a big kadamba tree. És akkor ott megálltak egy kicsit pihenni, They stopped there to take some rest, és akkor kérdezték, hogy mit akarsz csinálni? and they were asking Krishna, what you gonna do? És akkor mondta Krishna, hogy ha van egy hatalmas eső, akkor szükség van menedékre. And Krishna said, if there is a huge rain, then we need shelter. És akkor kérdezték tőle, hogy mit akarsz, csónakokat, hogy akkor csónakba egy csónakázzunk itt a vízen. What you gonna do? To build boats and we will boating on the water? És akkor mondta Krishna, hogy ha esik az eső, akkor kell egy esernyő. And Krishna said, no, if there is rain, we need an umbrella. És akkor most mindenkinek esernyőket fogsz osztogatni? So you will distribute a lot of umbrellas to everyone. Olyan sok esernyőd van? You have a lot of umbrellas. De ez még mindig nem oldaná meg, mert lehet, hogy van esernyőd, de a víz már alulról is jön. It won't solve it because maybe you have an umbrella, but the water is coming from down to up. Kell egy olyan esernyő, ami alá mindenki befér. No, we need an umbrella, but fits for everyone. És honnan veszel egy ilyen esernyőt? And where would you have that umbrella? És akkor mondta Krishna, hogy itt imádtuk a Govardhana hegyet, és nagyon elégedett a imádatunkkal. And Krishna said, we just worshipped Govardhana hill, and he's really satisfied with our worship. És a Govardhana hegy lesz a mi esernyőnk. So Govardhana hill will be our umbrella. És akkor mondták neki, hogy hát kellene valami praktikusabb megoldás. And they said, we need some more practical solution. Ki fogja felemelni a Govardhana hegyet? Who will lift the Govardhana hill? És akkor Krishna így kihúzta magát. And Krishna stretched himself. Majd én felemelem a Govardhana hegyet. I will lift it. És akkor Sidám mondta neki, hogy hát ez nem fog működni. And Shridham said, it won't work. Én viszem a 10 óraidat mindig utánad, mert neked túl megerőltető, hogy te vigyed magaddal. Every day I carry your breakfast because it's too heavy for you. Akkor hogyan fogod felemelni ezt a nagy hegyet? How will you lift this big hill? És a fiatalabb tehénpásztorok akkor mondták, hogy ez nem, ez túl veszélyes, és hogy még valami bajod esik, hogy próbálod felemelni a Govardhana hegyet. And the younger cowherd boys, they said, no, this is too dangerous. Something can happen to you when you try to lift the hill. És hogy ha nem sikerül, akkor a többiek csak ki fognak nevetni téged. And if you can't do that, then others will laugh at you. Próbáltál felemelni a hegyet, és csak sáros lett a kezed tőle. Because maybe you just try to lift the hill, but you're ending up with muddy hands and nothing else. És akkor odalépett Madhumangal, és akkor mondta nekik, hogy nem értem, hogy mi ez a nagy hűhó. And Madhumangal went there and said, I don't understand what is this confusion. Hogyha én felhatalmazom a brahminikus potenciámmal Krishnát, I will empower Krishna with my Brahminical strength. akkor nem csak ezt a kis hegyet tudja felemelni, hanem az egész bolygórendszereket. So he will able to lift not just this small hill, but all the planetary systems. Úgyhogy nem kell aggódnotok, én itt vagyok Krishna mellett, és akkor adom neki a brahminikus potenciát hozzá. You don't have to worry about that. Here I am here with Krishna, and I give him my Brahminical potency. És akkor mondták, jó, de mielőtt megpróbálod felemelni a Govardhana hegyet, akkor csinálj valami kisebbet, amivel bizonyítod nekünk, hogy akkor ezt meg tudod csinálni, hogy mi megengedjük neked, hogy megpróbáld.
And they said, okay, but before you try to lift the hill, you should lift something smaller so we can see that you're doing it well, so then we will allow you to do so. És akkor ott voltak a kadambafa alatt, és akkor mondták neki, hogy jó, hogyha ezt ki tudod emelni a földből, akkor elhisszük. And they were under this kadamba tree, and they said, if you can lift this kadamba tree from the ground, then we will believe that you can do it with the hill. De Sidám azt mondta, hogy az nem elég, azt még én is meg tudom csinálni. But Shridham said, that's not enough, even I can do that. Hogyha meg tudod csavarni azt a fát, akkor... If you can twist the tree, then we will believe you. És akkor Krisna kivette a kadambafát a földből, megcsavarta, és akkor megmutatta a tehénpásztoroknak, hogy akkor képes rá. So Krishna took out the kadamba tree from the soil, twisted it, and he showed to the cowherd boys. És akkor nagy nehezen akkor megengedték neki, hogy akkor megpróbálja felemelni a Govardhana hegyet. So finally they allowed him to try to lift the Govardhana hill. És akkor eljutottak a Govardhana hegyhez, Krishna bement a Govardhana hegy egyik barlangjába, So they reached the Govardhana hill, and Krishna went into a cave of Govardhana hill. és akkor a bal kezével akkor felemelte a Govardhana hegyet, And with his left hand, he lifted the hill. és akkor akkorra már a tehénpásztorok, az idősebb tehénpásztorok és Jashoda anya, Nanda Maharaj is megérkeztek a Govardhana hegyhez. And for that time, the senior cowherds, Nanda Baba and Yashoda Devi, they also arrived to the Govardhana hill. És akkor Krishna elkezdte hívni őket, hogy gyertek be a hegy alá. And Krishna started to invite them, come under the hill. És akkor egy kicsit gondolkodtak, hogy ez egy jó ötlete bemenni a hegy alá. And they were thinking maybe that's a bad idea to go under a hill. Hát mi lesz, hogyha nem bírja el? What will happen if we can't hold it? És akkor Jashoda anya mondta, hogy nem szabad bemenni, az én kisfiam nem fogja tudni tartani ezt a hatalmas nagy hegyet. And Mother Yashoda said, no, we shouldn't go under the hill. My little boy won't able to hold it. És akkor mondta Krishna, ne hallgassatok az édesanyámra, hogy gyertek be, mindannyian gyertek be a hegy alá. And Krishna said, don't listen to my mother, just come under the hill. És akkor elkezdtek bemenni a hegy alá. So they started to go under the hill. És akkor látták, hogy ott a hegy alatt minden, amire szükségük van, minden megvolt. And they saw that under the hill, everything they need, there was present. Ami a kényelmüket szolgálná, ülőhelyek, ételek. Everything for their comfort, sitting places. És Krishna vagy a Govardhana hegy gondoskodott a Vrindában lakóinak a jólétéről és kényelméről. Govardhana hill provided everything what they need and everything what made their life comfortable there. És akkor Krishna 7 napon keresztül tartotta a magasba a Govardhana hegyet. And Krishna was holding Govardhana hill for 7 days. És akkor Krishna bizonyítani akart a baktáknak és a Vrindában lakóinak, és ezzel együtt nekünk is, Krishna wanted to prove to the residents of Vrindavan and to us hogy ő ad védelmet mindannyiunknak. that he is the one who gives shelter, protection to everyone. Ugye lehetett volna, hogy Balarám emeli fel a Govardhana hegyet. Balaram could lift the hill. Ugye ő tartja a univerzumokat a Ananta sésként a csukjáin, az összeset. As Ananta Shesh, he's the one who holding all the universes. És úgy írja a Simad Bhagavatam, hogy úgy tartja őket a csukjáin, hogy igazából észre se veszi a súlyukat, hogy ott vannak-e vagy nem. And Srimad Bhagavatam explains he's holding the universes on his heads that he do not even realize the weight of the universes. He doesn't know if they are there or not. De igazából Krishna akarta mutatni, hogy én vagyok az, aki védelmet adok a baktáknak. But Krishna wanted to show that I'm the one who give protection to the devotees. Mondja a Bhagavad-gítában, Ánanyas csintajantó mám, jéjaná paripászadé, tésám nityábi juktánam, jogak sémám vahámjaham. De akik kizárólagos odadással mindig engem imádnak, transzcendentális formámon meditálva, azoknak elhozom, amire szükségük van, és megőrzöm, amiük van. Krishna says in the Bhagavad-gíta, but those who always worship me with exclusive devotion, meditating on my transcendental form, to them I carry what they lack, and I preserve what they have. Tehát, hogy Krishna ad védelmet,
Krishna is the one who gives protection, de ő igazából sodorta kellemetlen helyzetbe a Vrindában lakóit is. but he's the one who made the whole trouble. He's the one who made the Vrindavan residents into that situation. Miért hozta őket ilyen látszólagos, meg igazi kellemetlen helyzetbe? Why he did that, to put them in this dangerous situation? Hogy még jobban elmélyítse a szeretetüket. To deepen their love. És Krishna ezt csinálja velünk is. And Krishna does the same to us. Van egy vers a Bhagavad-gítában, There is a verse in Bhagavad-gíta, amit szerintem nagyon sokan ismernek. and I think a lot of devotees knows that. Ez a 7. fejezet 19-es verse. That's chapter 7 and text 19. Ezt mondja, Bahunám Janmanám Ante Gyánavám Prapadjate Vásudéva Szarvamiti Szamahát Mászudurvaba. Sok-sok születés és halál után az igazi tudást elsajátító ember átadja magát nekem, mert tudja, hogy én vagyok minden okoka, és rajtam kívül nem létezik semmi. Az ilyen nagy lélek bizony ritka. After many births and deaths, he who is actually in knowledge surrenders unto me, knowing me to be the cause of all causes and all that is. Such a great soul is very rare. Ugye Krishna minden ok oka, tehát hogy bármit tapasztalunk magunkkal kapcsolatban, a végső ok az Krishna. Krishna is the cause of all causes, so anything we experience about ourselves, the final cause is Krishna. Valamikor, amik tapasztalunk kellemesek, valamikor kellemetlenek. Sometimes our experience are pleasant, sometimes our experience are unpleasant. Ugye amikor szakadt az eső Vrindávamban, az nem volt elsőre olyan kellemes tapasztalat. When the rain was pouring, that at first it wasn't a pleasant experience. De amikor Krishna felemelte a Govardhana hegyet, akkor mindenkinek menedéket nyújtott. But when Krishna lifted the Govardhana hill, then he protected everyone. Ami elsőre nagyon nehéznek tűnt, Something what seemed to be really hard, akkor a végére nagyon kellemes és nagyon csodálatossá változott. then in the end it became really pleasant and wonderful. És a mi életünkben is vannak olyan dolgok, amik lehet, hogy kezdetben kellemetlennek tűnnek, In our life, there are also situations what at first glance seems to be unpleasant. de Krishna kegyéből, hogyha menedéket veszünk Krishnánál, akkor nagyon, nagyon kedvezővé válnak. By the mercy of Krishna, if we take shelter of Krishna, those can be really turned into something really pleasant. Eszembe jut egy történet arról, hogy volt egy család, aki szeretett volna elmenni egy hajó kirándulásra, A story came into my mind. There was a family, and they wanted to go to a boat trip. és nagyon sok pénzt összespóroltak, hogy az egész család el tudjon menni. And they collected a lot of money to cover the expenses for the whole family. És megvették a jegyeket erre a hajóra, So they bought the tickets for the boat, és nagyon beleélték magukat az utazásba, and they were really enthusiastic about the travel. de a férfinek a főnöke 2 héttel az utazás előtt azt mondta, But then the boss of the husband, 2 weeks prior to the traveling, he said hogy nem mehet el, mert nagyon fontos munkánk lett, és nem mehet el a családjával. you can't go because we have a really important job to do, so you can't go with your family. De mondták, hogy már megvették a jegyeket, és nem lehet visszaváltani a And they said, but we already bought the tickets and something is not refundable. És akkor mondta a főnöke, hogy akkor válasszál, hogy vagy elmész a kirándulásra, és én kirúglak téged, And the boss said, you can choose, you go to the trip and I will fire you, vagy akkor maradsz és csinálod a dolgodat. or you stay and you do your job. És akkor megbeszélték a családjukkal, And they were discussing the family, hogy akkor a férfinek, mivel nagyon jó munkahelye volt, otthon kellett maradnia. because the husband had a really good workplace, then he stayed home. És a család nem ment el nélküle. And the family also stayed home. És elmentek viszont, amikor a hajó elindult. But they went to the event when the boat was starting the trip.
Ez 1912. április 10-én történt. That was 1912, April 12. És akkor sírva könnyek között akkor elbúcsúztatták a hajót, amire ők megvették a jegyüket. And they were crying and saying goodbye to the boat, to what they bought their tickets. És nagyon rosszul érezték magukat közben. And they felt really bad. Nagyon szomorúak voltak. They were really sorrow. Addig a pontig, Till that moment, amíg a férfi olvasta az újságba április 15-én, when the man read the newspaper next day, 15th of April, hogy ez a hajó egy jéghegynek ütközött és elsüllyedt az óceánon. that the boat hit an iceberg and it sank to the sea. És ugye ez a hajó a Titanic volt, The boat was the Titanic, és megváltozott a szemlélete a főnökéről abba a pillanatban. and in that moment, his viewpoint of his boss really changed. Ugye eddig azt gondolt, hogy milyen gonosz a főnöke, hogy akkor nem engedi el, és nem mehet erre a csodálatos kirándulásra. Till that moment, he thought his boss is an evil person. He didn't let him go to this wonderful trip. De amikor hallotta, hogy a hajó elsüllyedt, akkor megköszönte neki, hogy akkor nem engedte el. But after he heard the boat sank, he thanked his boss that he didn't let him go. És elment a templomba is, hogy akkor megköszönje Istennek, hogy akkor megmentette őt ettől a katasztrófától és a családját. And he went to the temple to thank God that he saved him and his family from this thing. Ugye Krishna valamikor bennünket is olyan helyzetbe hoz, hogy úgy gondoljuk, hogy ez igazságtalan. When Krishna put us in a situation what we think it is not right, it's injustice. De igazából csak azért igazságtalan, mert az idő perspektívánk nem elég széles. It's injustice because our perspective of time is not enough wide. Krishna más perspektívából látja a dolgokat, mint mi. Krishna has a different perspective than us. Mi hajlamosak vagyunk nagyon szűken látni a dolgokat. We tend to have a really narrow viewpoint. De hogyha próbálunk függeni Krishnán és bízni benne, But if we try to depend on Krishna and trust in him, akkor Krishna fog védelmet adni nekünk folyamatosan. then Krishna will protect us continuously. Szeretnék még egy verset felolvasni, ami Rupa Goswamitól származik, amit Srila Prabhupád idéz a második énekben. I would like to read another verse from Rupa Goswami, but Srila Prabhupada quotes in the second canto. Így hangzik a vers. Ó szegények urat, tégy velem, amit csak akarsz, légy hozzám kegyes, vagy büntess meg, rajtad kívül még sincsen, senkim sincs ebben a világban, akire nézhetnék. A csátak, a madár is örökké felhőjét imádkozik, akár esővel áldja meg a felhő, akár villámokat szól rá. O Lord of the poor, do what you like with me. Give me either mercy or punishment, but in this world I have none to look to except your lordship. The chataka bird always prays for the cloud, regardless of whether it showers rain or throws a thunderbolt. És nekünk is meg kell tanulnunk így függeni a Vrindában lakóitól, ahogy ők függöttek Krishnán. We have to learn to depend on the residents of Vrindavan in the same way they depend on Krishna. És hogyha megtanuljuk ezt, akkor látjuk, hogy az anyagi világban eléggé hullámoznak a dolgok, mindig vannak nehézségek. If we learn that we can see that in the material world, everything is really wavy. We always have difficulties. De hogyha menedéket veszünk Krishna lótuszlábánál, But if we accept the shelter of Krishna's lotus feet, akkor mindig félelem nélkül tudunk maradni. then we can be always fearless. Mert Krishna ő egy stabil pont. Because Krishna, he is a stable point. Van egy vers a Rigvédában, There's a verse in Rig Veda, és azt mondja ez a vers, hogy látok egy tehénpásztor fiút, aki sohasem esik le a helyzetéből. and it says, I see a cowherd boy who never falls from his position.
nagyon gyönyörűen öltözködik, He dressed up really wonderfully. nagyon odaadó és szeretetteli baktái veszik körül, He is surrounded by really devoted and loving devotees. és bármi történik, ő megingathatatlan a helyzetében. And whatever happens, he is really stable in his position. És hogyha mi hozzákötjük magunkat, And if we bind ourselves to him, ha bár mi nagyon-nagyon parányiak vagyunk, even we are really, really tiny, akkor mi is szilárdan tudunk maradni. then we will become also unflinching. Úgyhogy ezeket tudjuk tanulni ebből a keftelésből, We can learn these from this pastime és sok-sok más dolgot is. and many others. Ugye, hogyha csak még egyszer felsorolnám ezt a hármat, I would like to list these three again. legyünk hálásak azoknak a baktáknak, akik most segítenek és segítettek nekünk, To be grateful to those devotees who were or are helping us. ezért Krisna kérte Vrindában lakóit, hogy imádják a teheneket, a brámanákat és a Govardhana hegyet, That's why Krishna instructed the residents of Vrindavan to worship the cows, brahmanas and Govardhana hill. gyakoroljunk egy kis egófogyókúrát, az ránk fél, főleg rám, ez saját magamról beszélek főleg. Practice of losing some ego, because that's fit for us, it fits for me, Mert az ego az nagyon-nagyon sok fájdalmat okoz nekünk, because ego makes a lot of suffering for us. és keressünk menedéket és védelmet Krisnánál. And find and take shelter of Krishna. Mert igazából ő tud nekünk menedéket adni, amire nekünk szükségünk van, azt ő tudja adni. Because he's the one who can take shelter, he's the one who can give us what we need. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmét. Thank you very much for your attention. 11 óra van, lejárt az időnk, It's 11, the time is over. és akkor azt hiszem most következik a Go-puja. And now we're gonna have Go Puja. Úgyhogy tudjuk a gyakorlatban alkalmazni, amiről beszéltünk. So we can practice what we were speaking about. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmét. Thank you very much for your attention. Grantarács Simad Bhagavatam ki jai, Shri Radha Shyama Sundar ki jai, Shri Giriraj Maharaj ki jai, Shri Govardhan Maha Mahotsava ki jai, Jai Nitai Gaura Premanande. Hari Hari Bol! Jai! Gaura Bhakta Vrinda ki jai.